Ez egy teljesen átlagos éjszaka volt. Egy régi budapesti bérházban. Gábor lassan végigment a folyosón. A csend túl mély volt. A fürdőszobában megállt a tükör előtt. Nem mozdult. A tükör túl sokáig maradt csendben. Mintha figyelt volna. A tükörben megjelent valaki. Pont mögötte. Nem pislogott. Nem lélegzett. Ekkor megcsörrent a telefon. 3 másodperc telt el. Amikor újra felnézett, a nő eltűnt. Mögötte nem állt senki. A fürdőszoba üres volt. De a csend nem múlt el. Csak közelebb jött. Gábor bekapcsolta a kamerákat. A folyosó üresnek tűnt. Pontosan 3 másodpercre jelent meg. Nem mozdult. Aztán eltűnt. Mintha ott sem lett volna. Azóta letakarja a tükröt éjszakára. Így érzi magát biztonságban. Kopogást hallott. Belülről.